napot, kedves mindnyájuknak kívánok! Megjöttek Kászomból a bika pásztorok. A jókövér bikát ide elhozták, hogy az itt levőknek jó sok pénzt eladja. Ahol ennyi ember könnyen nál a vásár, el is kell egy jó bika minden rendes háznak. Mennyi kilója? De úgy nézzék, uraim, ez nem közönséges állat. Ő zárja be nálunk mindig a farsangot. Egész télen etettük sonkával, kolbásszal, szalonnával, megesítazgattuk jó szíva pálinkával. De hogy azt a jószágot ide elhoztuk, el is kellene adjuk, hogy a kapott pénzből jól nagyot mulassuk. Temessük vele a telet s a vígságot, hogy minden ember fia lásson a munkát. Szerencsés jó napot! Adjon a jó Isten! Kedves bátyám uram, mit kérdezett a jó szágait? Zárnak nem kövesek, 6000 lej a zár, nem is olyan. Mennyi? 6 kerek 1000 lej. 3-at adok érte. Jó! Ide figyelj! Ne csúfolkodjon velem s a gondával, nézze meg milyen jó! Az legalább 5800 lehet, meg kell lépjen! 3-at felett! 5500 lesz! Lényen többet egy figyinget se adok! Ha nem ad meg 5300 lesz, már beütöm, úgyhogy legalább 5300 lesz, ígérem a féreg sorok! Megütni a... 3600 adok! Most Ha nem adja meg itt az 5600! Gyerekek, nem adták az árat, menjünk csak előre! Kívánok! Megjöttek Kászomból a bika pásztorok. A jókövér bikát ide elhozták, és az itt levőknek jó sok pénzt eladja. Ahol ennyi ember könnyen nál a vásár, el is kell egy jó bika minden rendes. De úgy véljék, uraim, ez nem közönséges állat. Ő zárja be nálunk mindig a farsangot. Egész télen etettük sonkával, kolbásszal, szalonnával, megesítadgattuk jó szíva pálinkával. Kidajkáltuk a farsant farkára, minden nagy mulató, nagy-nagy bánatára. De hogy ezt a jószágot ide elhoztuk, el is kellene adjuk, hogy a kapott pénzből jó nagyot mulassuk.
Scusa,